Na, szóval kaptunk pár új infót. A jelentés miatt. Úgyhogy lássuk akkor. Igen, gyűrűs nyomok voltak a nyakán. Ez ugye a magassága. Oké, na. Hát szerintem ezt kellene párosítani. Ezzel. Igen. Itt a magassága. Az nem jó. Oké. Vajon... Így se jött össze. A nyaka az jó. Lássuk a kezét. Az nem stimmel. Vagy a sorrend nem teljes. Ez a kezéről készült. Elég hosszú körmei voltak. Ezt mondjuk a magasság, azt hova lehetne beilleszteni? Próbáljuk ki itt és a magasságot az akasztással. Oké, ez bejött. Tehát ha olyan alacsony volt, akkor hogy akasztotta fel magát? Ez logikus, sehogyan nem jön össze. Na és hogy láttam, megint kaptunk pár infót, hogy kezd így összeállni a sztori lassacskén vagyunk nagyon. I'm much taller than Dunn, and I can barely reach the noose. Igen, tehát jóval magasabb, mint ugye... There's no way Dunn hanged himself. Mint Dan, és még neki is gondja lenne oda felakasztani magát. At least. Na, nézzük az új infót. Na, vajon a körmét tudnám összerakni? Ez kellene, ez majd mindenképpen a nyakára neki. Akármi is van, ez így passzol. A harmadikkal van probléma, vagy ez jönne ide? Igen. Babby Yale. I don't know if you had a motive to kill Dunn, but you certainly had the murder weapon. Kérdéses, mi volt a motivációja az indíték, hogy megölje, viszont biztos, hogy ez a rugószarral folytották meg. Na, megint előjött a festés. Oké.
Na, vajon itt mit tudok még összerakni? Verekedős hangulatban volt, és elég hosszú a körme neki. Ez viszont így nem stimmel. Viszont összevesztek, ugye? Összebalhéztak, és vajon ez lett? Nem, ez nem passzol így. De vajon a festék miatt akadt-e ki? Így se passzol. A festéket megpróbálom összerakni a szekrényjel. Ez így nem stimmel. Nézzük a veszekedést egy kis agresszív megnyilvánulással. Ez se passzol. Itt van még a köröm. Illetve a festéket kéne valahogy még összehozni, mert az még mindig nem akar összeállni. Ment a veszekedés. A festék az stimmel. Ez is stimmel. Ez viszont így nem áll össze. Oké. Mindig hiányzik akkor valami. De most már van megint pár plusz info. Lássuk a gorilla havert. Vajon tudok-e nála valami újat? Nem. Felmegyek a csajhoz. Hát, ha lesz ott valami. Vagy még mindig nézegeti a papírokat? Did you find anything interesting in those papers? No. Investigation work takes time, as I'm sure Oké, you ez know. itt offos. Mondjuk rájöttem pár új infóra. Hát, ha le tudom adni a drótot a rendőrkapitánynak. Mennyi gyűjthető cucc van itt? Hát nem. Még hátul esetleg bármi, amit benéztem volna. Semmi, gyerünk ki akkor.
Na, vajon itt az öreggel tudok-e valamit? Hát, ezzel nem. Ezzel se. Hát, mi maradt? Vagy megyünk a kajáldába. Vagy megpróbálok tovább állni. I'd prefer a yellow Cadillac, but I can't complain. Nem, tovább állni nem tudok. Köszi szépen. Hát akkor megyünk a kajáldába. Hát ha van ott valami új. Szerintem ott a csajból se fogok tudni már több dolgot kihúzni. Van egy olyan érzésem. Na, indulj el! Ezzel itt nem tudok még mindig beszélni? Még mindig nem. Pedig nagyon úgy fest, hogy az lesz a vége. Kis ötracsparti. Mindegy, lássuk a csajt. Vannak itt vendégek is most. I know you're hiding something. What? Azaz, na. Happy birthday. Happy birthday. I just found out it was a week ago. Oh, thanks. You're welcome. I'm sure you received wonderful presents. For example, your date of birth used as the combination for Dunn's safe. Ó, és akkor elmondtunk neki, hogy ugye a szépnek a kódját az My ő, goodness. ő születésnapjára I can't változtatta. talk here. My shift is over in 10 minutes. Can you wait a while? Na, végre egy kis előre lépés. Can I get a refill over here, Mary? Coming right up. Na, mindjárt találkozunk a csajjal akkor, egy kis tracspartira. És itt az órás üzlet előtt. Mary Purnell, the angel Joe Dunn found in his golden years. We'd been seeing each other for almost 2 years. It all started with... Well, Szóval 2 éve weekdays I start találkoztattak cleaning the már. gym at dawn, before my shift at the diner. Joey always came in early, just a little after I got there. He used to say it was the best time for the worst task of the day. Oh, I know exactly what he meant. Worked out first thing, huh? Oh no. He used to say that showing his boxers how to fight was exercise enough. Paperwork. He just hated it. But that was just him. Instead of putting off the things he couldn't stand, he did them as soon as possible. One morning, he saw me crying.
I was having a rough day and... And he took advantage of your vulnerability, right? No. We're talking about the nicest man I've ever met. He pointed at the coffee machine. You need a cup of joe and some fresh air. That was the first of many cups on the rooftop. Na, egy kis visszatekintés az első randira. Which is where you seduced him. I'm a decent woman, Mr. Blacksad. You might be too young to understand this, but real love has little to do with seduction. One day, we realized those rooftop coffees were the best part of our day. So we began to spend more time together. But you never told anyone. Maybe you should have told his daughter. Like I said, I barely know her. Joey didn't want her to find out until we were sure. He was afraid that our relationship would only make matters worse. Until one day, on the rooftop, we realized just how serious our relationship was, and we decided to turn those moments into a lifetime. So you asked him to marry you? What? Please, I know better. He gave me the wedding ring and we decided to tell the world. He said he needed to share that happiness with his little girl. Turns out, he wasn't that happy after all. What about Yale? Wasn't he like a son to him? Maybe you already noticed, I have a slight cold. I really should be heading home. I lost my scarf a while back, not sure where. And now, if you'll excuse me, that's my bus stop. A pleasure to speak with you, Mr. Blacksad. But Huh. Érdekes. Hát most nagy szerencsével, de pont úgy sikerült rákérdeznem, ugye, hogy az összes ilyen alkalommal, amikor összejöttek, hogy a kedves hölgyemény volt az, aki kezdeményezett, ugye beleértve az esküvői ajánlást is, és kiderült, hogy nem, legalábbis az ő elmondása szerint. Ez a klasszikus, mindketten egyedül voltunk, és egyre több időt töltöttünk el egymással kategóriába tartozó kis légyottok. Utána itt titokban összejöttek, nem nagyon akarták senki orrára kötni. Elég érdekes. Na, pár új info. Oké, megfázott, hát a sát azt valahol elhagyta. Azt hiszem valahol meg fogjuk találni. Aha. Hát ez így egyenlőre nem túl sok. Mintha itt lett volna bent. Mintha láttam volna valami sál-szerűséget. Itt valahol. Ez csak valami rongy. Oké, ez semmi. Még itt hátul volt, azt hiszem, valami. Itt az ajtónál. Ott. Az... De nem.
No, telefon. Semmi. No, vajon itt a többiekkel tudok-e valamiről dumálni? Itt semmit. Hops, na, került ki az oszlopot, légy szíves. Vajon a kedves a lánnyal tudok-e bármit összehozni? Ó, hát ez itt még mindig a papírokat nézi. Did you find anything interesting in those papers? No. Investigation work takes time, as I'm sure you know. Na, vajon a szévben esetleg bármi? Nem, ez így ennyi. Hát nem nagyon látok itt semmit, ami hasznomra volna. Ez kérdés az, hogy tovább tudok-e esetleg állni. Hát nem igazán tudom most már kivel beszélgetni. Max, ha megpróbálok visszamenni még az étterembe, de hát ugye már a nő onnan elment. I'd prefer a yellow Cadillac, but I can't complain. És még mindig nem enged el. Na nézzük. Méri megfázódna, de ezt mivel tudnám párosítani? Itt. Hát ez így nem lesz jó. Hát, nem. Szerintem itt még valami hiányzik mindig. Hú. Ott elmegyünk Samhez, a kajáldába. Ugye most a csaj nincs ott. Neki ugye letelt a műszakja. Mondjuk könnyen meg lehet, hogy nem a legjobb módon folytattam le a párbeszédet vele. Be tudok menni, az már egy jó dolog. Just turned off the grill. You all got about 25 seconds to order your last burger before it goes cold, you bastards! Hey, if it isn't Miss, I'm so sorry! Ó, igen, a játék elejéről majdnem elcsapott a szerencsétlen. We ran out of sissy menus. Your dad and brothers ate them all. So, you got anything to say to Sam, little kitty?
I want a cheeseburger for a friend. One cheeseburger for your boyfriend. Coming right up. Come on, you bastards. Finish your meals and be gone. I'm closing in 5. Mekkora egy köcsög ez? Nem csoda, nincs neki forgalma. Ez a tipikus, rühellem az egész világot, meg utálom az egész város típusú figura. No, de van egy kis cheeseburgerünk. Kecske úrnak valószínűleg. Ajjaj, úgy bizony. Admit, I was hoping to get something in return for that first hamburger. But now I don't really know why I brought this. The cynics would say I did it all out of selfishness. Just to feel better about myself. Who cares? A kérdés viszont csak az, hogy tudok-e tőle bármit. Hoppá, hoppá, itt be lehet menni. Oda néz, na. Ez így új, viszont ott van valami. I might just be the last person in New York without a TV. Lehet, hogy veszünk egyet. That rhino's money. Hogy vehetett volna egyet, ugye a pénzen Rhino-tól. Jó, ez itt offos. Lássuk, hogy haza tudok menni. Tehát nem nagyon van már lehetőség, hogy most mit is tudnék csinálni. I'd prefer a yellow Cadillac, but I can't. Nem igaz, még mindig nem enged. Hát, meg fogok őrülni. Hát mondjuk itt ezzel a cheeseburgeres megmozdulással nem tudom mit értem el a hajléktalannál. Azt reméltem, hogy lesz ott bent több opció. Várni fog. Kérdés, hogy visszaenged-e még maga a játék. Hát, mindig vannak ott vendégek. Akkor gyerünk. Ó, aha, nem enged vissza.
És más opció pedig nincs. Hát, akkor mégiscsak valamit itt kéne. Itt kéne összehozni. Oké, ehhez megpróbálom a festéket hozzárakni, ez stimmel. Ez így nem volt jó. Ez stimmel így, ez a festék. Ez is stimmel. Ez már nem. A verekedéssel akar kijönni neki. No de. Kezdjük el ezzel. Itt a festék, és vajon emiatt ölte el meg? Nem. Ez a verekedős, ez valahogy nem akar összejönni. Ó! Hoppá! No. Christ. Did Yale kill Dunn just because he wanted to call off the fight? Ó, szóval hogy azért ölhette meg, mert vissza akarta mondani a meccset. Hát mondjuk az egy elég jó opció lenne. Szóval elég sok pénzről van gondolom szó. I always knew Bobby had issues. But I never thought he'd go that far. Na, vagy ennyire kellett volna Bobbynak a pénz? A part of me thinks Babby Yale didn't do it. But the chest expander, the box in his locker, the marks on my father's neck. It all leads to him. Túl egyértelmű. Minden nyom őre mutat, azért olyan nincs, hogy csak egy valakire illene rá. In any case, that doesn't change a thing. It does, actually. Now we know he didn't kill himself. My father's still dead, and you still haven't found Babby Yale. Nothing has changed. Opening the safe and finding my father's will won't help us achieve anything. So please hurry. Time's wasting. Jó, rendben, siettetsz, hogy találjam meg, csak hát nem jönnek beszélni. Sonia's indifference never ceased to amaze me. But most importantly, why was she so opposed to Yale? Na, ez kicsoda? John Blacksad? I think I owe you an apology. Ó, na, a kis buki, megjött. Kérdezzünk rá. Do I know you? I don't seem to remember your face. Well, maybe you remember my boys. I'm so sorry they wrinkled your suit. The thing is, Ja, they megjöttek a didn't know fiúk. we shared a common goal. Nyavajások. Babby Yale. I want to find him and get to the bottom of this as much as you do, Mr. Blacksad. So please, Hát nem vagy egyedül, én is szeretném megtalálni. kindly accept my invitation. Why not share our findings?
Come on. Hát, ez kérdéses, hogy olyan barát-e. Ja. Hey, I see your suit isn't the only thing my men ruined. Of course. Na, dugd el szépen azt a stukkert. I always play it nice and safe. De kemény legény vagy. Na, itt szépen csöndben beülünk hozzá. Lássuk, mi lesz. Egy kecske volt a sofőr? Ezt jól láttam? Vagy egy ilyen nagyon lapos fülű nyúl. Thank you, Blacksad. You won't regret this. So let's cut to Na, the másik chase. kettő még ott jön I mögöttünk. need Babby Yale to fight Stone. There's just too much money at stake. So, I'm offering you my help to find Yale. Ja, Let's szóval work megbundázták a meccset. Milyen segítség kéne What neki? kind of help do you need? together. A simple exchange of information. You're a good detective, and well, let's just say I have my own ways of making people talk. All right, then. Let's work together. I thought you'd be hard to convince, that you'd appeal to the moral high ground or something. Please, hear me out. Let's say I bet a beer that we find Yale in 3 days, and you bet a beer that we don't. In 3 days, one of us has to buy the other a beer. Is that so bad? We're simply two grown men using our money and free will to conduct a small private exchange. And most importantly, we're not hurting anyone. So, yeah, I run a gambling business. What's so bad about that? I can't really say. Well, I can. Nothing. But I'll tell you what is wrong. The way our government is Belementem a ruining balhéba, America. hát We ha live in a kiderül valami több so-called is. free country. A place where honest people can make a living, provided they don't hurt anybody. We're not communists. Well, at least I'm not. I would have never thought otherwise. As for me, with all due respect, it's none of your business. Ooh, all right. Never mind then. In any case, that's not my point. The government betrays our nation's values by passing communist laws that forbid an honest man like me to make a living without hurting a soul. And that, Mr. Blacksad, is just wrong. I'd even say it's unconstitutional. Do you get my point now? Egy pöttyet laggol a játék. I'm sure you do. When the Hát, government inkább nem. passes these laws, there's Nem only one válaszolok. legitimate weapon the people can wield. The same weapon that turned America into a great nation. Civil disobedience. So, as the proud American that I am, it's my duty to disobey. Sure, but there's no room for your ways in civil disobedience. My ways? Oh, I know what you're laggolgat getting itt at. az But átvezető. what's past is past. I wasn't always a boss, you know. No, sir. I started at the bottom, when Lucky Blitzen ran the show. That good for nothing. His was a reign of terror, extortion, violence, you know, that sort of unpleasant thing. When I took over, I decided I'd make people want to do my bidding. Not out of fear, but out of gratitude. I decided to help people so they would help me.
That beating your thugs gave me was really helpful. Thank you so much. Those poor bastards didn't even know you were a detective, that you were on our side. Maybe at first. Ó, persze. But when they tied me up Azért and beat the popoztak meg, mert socks nem off me, tudták, hogy mi they knew vagyok. very well who I was. Seriously? That goes against my rules. Persze. Who was it? Fő, hogy előtte ugye a Reno-nak az asszony bérelt fel. Hops, na ez most nem tudom, hogy bejött. You don't want to rat them out. I respect that. Nem. But I'll still have a little word with them. I cannot tolerate this behavior. Please accept my apologies, Mr. Blacksad. As I said before, I like to help people so I can count on their gratitude. That applies to fellow partners like police or, in this case, a detective. I won't deny this business has its fair amount of violence, extortion, and casualties, but I'd De rather nagyon leave that to próbálja my meg enemies. elhúzni a mézes are not madzagot my az orrom enemy. előtt. And, it looks like we're here. Na hála az égnek vége ennek a tracspartinak. Ezt az önelégült, beképzelt nyálas szöveget hú, de tudom utálni. Fényezi itt magát, mintha nem tudom mi volna, ki volna. Yale's apartment? I told you, I'm on your side. Go ahead, search the place. I'll wait down here. Na végre körülnézhetünk itt anélkül, hogy You can honor our felpofoznának. arrangement and share your findings with me. Or not. It's your call, Mr. Blacksad. I'll make sure you're suitably compensated. Colbert! Wilson! Hát remélem nem maradnak a nyakamon ezek ketten. Na. Akkor szaglásszunk egy picit körbe. Nézzünk bele a frigóba. I'm not sure how Yale's love of pickles will help me crack the case, but it's good to know. Jó. Ez itt micsoda? A woman's fragrance. Almost angelical. Ó, egy nő is áll. A kis huncutka. Ezt egyből ki is próbálom. Elhagyta a csaj a sált. Köhögött. Na, próbáljuk csak össze a kettőt, hogy vajon ez az övé lesz-e? Hú, és ide kéne még egy info? Hát, ez így nem. Akkor... Itt ez még mindig hiányos, de jó úton járunk. Még ide kell némi info. Na nézzük a mosatlant. Semmi extra. The Pizza. worst thing about O'Leary's boys dropping by isn't the beating, but the fact that I can't tell what's theirs and what's Yale's. Ugye itt voltak egy darabig, úgyhogy kicsit nehéz megmondani, hogy... Can't say this is the ideal drink for an athlete. Then again, it could be your classic bookie thug ugye azt, lunch. hogy mit hagytak ők itt, és mi az eredeti tulaj cucca. Na nézzünk még itt körbe. Egy fotó. Bobby seems like a nice kid, but I barely know him. Hops, itt egy gyűjthető cucc.
Még egy gyűjthető, Jézus, Atya úristen, mennyi izé van ittend. 17th century French fables. Mayor must be one boring old lady. Ez egy nőé lenne? Veszélyes. Hát nézzünk be ide. Mi lehet itt? A fürdőszoba, nagy meglepetésre. Ajjajajajaj, itt alul van valami. Judging by the general state of the apartment, they were leading a quiet life. Itt is egy gyűjthető. És ennyi. Hát ez így nem túl sok. Itt meg a hálószoba. Na, itt azért van pár cucc. Festegetett. Ó, nem is olyan rosszul. Ez elég jól néz ki. Nem ez kell. Menjünk tovább egy picit. So, you like your mob stories, don't you, Bobby? Nagy mafiózós történeteket szereti. Seems like Bobby inherited something more than boxing skills from his father. Besides the tendency to vanish into thin air, of course. Ez meg Bobby apja lesz. Nice chain. És ez a kis nyaklánc. A kis gyűjthető. Kártyácskák. Na, vajon a szekrényben mi van? Why would you want such a big closet for so few clothes? Unless someone emptied it recently. Talán valaki elvitte a ruhákat. Hoppá, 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 hoppá. Itt még volt valami. Na, egy könyv. Copy 1 of 3. Do you know any of his relatives? His father, Avenarius. Avenarius? The boxer poet? Didn't he disappear 20 years ago? Ezt ő írta volna. Oké, hát nem túl sok minden van itt. Na, lássuk, mit sikerült összehozni. Mary went to Luna Park with Jail. Igen, akkor mégiscsak kavartak itten, azt hiszem. És akkor össze kéne rakni, itt három dolog lesz. Úgy bizony. That means she's been here recently, but why? What does Sweet Mary have to do with Yale, the murder suspect?
Oké. Kérdés, mi jött ki most ebből? Szeretném megnézni, légy szíves. Na, mutasd csak meg. Oké, szóval itt volt. Vajon ezzel a rínós sztorival össze tudom kapcsolni? Nem. Mindig itt van a festék, az valahogy nem akar összeállni. Mondjuk ezt megpróbálom ezzel, így nem. A piros festéket a szekrényel nem. Oké, lássuk, hogy innen el tudok-e menni. Jó, menjünk, hát... When I left, I told O'Leary I hadn't found a thing. The minute I was alone, I left for Mary's. But before all that, I took a small parting gift for her. No, csak nem elvittük a csajnak a sálját. És visszaadjuk neki. Aha, úgy bizony. I've never trusted angels. Mr. Blacksad? What a... Surprise? Sose bíztam az angyalokban. Na, milyen jó When they fall, kis they turn szöveg. into demons. Joey told me he was going to spend the afternoon painting the gym and that Bobby would be fixing something up on the roof. So, after I found the body and called the police, I went to Bobby's place, but he wasn't there. Na és oda hogy How did you jutottál open the be? door to his apartment? I think it was already open. Szóval már nyitva Everything volt. is so confusing. I'm sorry, Mr. Blacksad. Don't be. I'm here to figure it all out. Na, mit What's your kavartál relationship Bobbyval? with Babby Yale? He was like a son to Joey, and we were about to get married, so, you know. Okay, I think it's time to set things straight. Na, I know kavartál you ide were is, oda cheating is? on Gunn with Yale. Or was it the other way around? No! How can you even think of something like that? How can you convince me otherwise? I found a picture at Yale's apartment. It's you and him on a roller coaster. Care to explain, Miss Purnell? I'm not white, Mr. Blacksad. What? 7 of my great-grandparents were white. The 8th was black. According to law, I'm a black citizen, even if my skin says the contrary. Do you know what that means when you're born in North Arlington, Alabama? Segregated schools, bathrooms, housing and healthcare, and colored people get the worst share. We even have different water fountains, for God's sake. The separate but equal doctrine and all that. And all the lies. That's why I moved here. No one knows what color my great-grandparents were. I'm black too, and I don't hide it. Well, at least you're a man. In any case, what's that have to do with Babby Yale? He's my nephew, Mr. Blacksad. Joe and I first started
Taking care of poor Bobby when my sister died. That was when he was almost 15. The three of us went on that trip to Luna Park. So this is where Joe Dunn comes in. Bobby was the only one who knew about me and Joey. We were afraid that someone would use my past Oké, to szóval csak ruin Bobby his tudta, career. hogy It's kavarnak. not the first time I hear that story. I'm sorry I accused you so lightly. Don't worry, I understand. Na nézzük meg egy picit közelebbről. Hát itt volt valami kis szöveg, most nem tudom, bőrszínre utalt itt? Fekete-fehér. Ezt nem tudom hová tenni. Most így nagy hirtelen. No, lejjebb, itt a nyaka lesz. Mary smells like... Actually, the whole room smells like a pie fresh out of the oven. So I can't identify any other fragrances. Nagyon megfújta magát. Oké, itt van valami. A rádió. Na. TV and radio all in one. Oh. Where will these mad times lead us? Hát mondjuk az nem lehetett azért olcsó abban az időben, hogy önmagában se. Erre itt van egyben a tévé és a rádió. És még mindig szagolni akar valamit. Hová? Hopp, na itt van még valami. Fresh out of the oven. The whole room smells like pie. Sütött valamit? Egy pite lett volna ott? Szóval ugye Bobby gyerekkora óta kvázi ők nevelték, és ő volt az egyetlen, aki tudott a kettejük viszonyáról is. Na, visszaváltanál, légy szíves? Na végre. Na, Sonja About Sonia Dunn and the ring. és a gyűrű. Well, I told her about you and Joe Dunn. I had no choice. And what did she say? I don't think she took it too well, but she might come to understand it. Maybe. But I'm not so sure you'll be able to keep my other secrets safe. Na hát látszólag Sonja megértette a dolgot.
No. Are you sure you don't know where your nephew is? I've looked everywhere. He's nowhere to be found. Don't worry. I'll find him. Ő Thank se you. tudja, hol van. Your secret is safe with me. I'd like to believe you. That cherry pie smells so good. I'm starting to get hungry. Thanks. I pulled it out of the oven right before you arrived. Oh, where are my manners? I'm the worst hostess in... Ja, valaki figyeli őket, valaki figyeli őket. Let me go get a knife from the kitchen. Valami lesz itt. And you must be thirsty. Let me see. OJ? Coffee? OJ is Juice. fine, thanks. Oké, na nézzünk körbe egy picit. Itt van egy gyűjthető cucc. She's wearing the same clothes in both pictures, so she's probably telling the truth. Na, vajon mi van az ajtó mögött? Szaglászunk egy picit körbe a lakásban. Hát segítsünk neki. Sorry, I was going to help you with that. Na, hova fog ez kiukadni? Egy kis közös pitézésre, ahogy látom. Nem mondd már, hogy felzabálta az egészet. Szerintem direkt csinálja. A nyakamatra, hogy ott van a tag. Azt tuti, hogy valahol itt rejtegeti. Na, valahol itt van a szagnyom. Now that there's almost no pie left, the scent has also disappeared. Interesting. Now Mary smells like a huge dog. Itt rejtegeti a lakásban. When are you going to stop lying? I know your nephew is here. I can smell him. What? No. I already told you I Ott don't lesz know where he mögötte. is. Az tuti. Stop playing around and tell me. Where is he? You can search the whole house if you want. Go ahead. He's not here. Nagyon egyértelmű, hogy ahogy itt áll, az tuti, hogy itt rejtegeti. Wait a minute. She's not the one who smells like that. That's where Babby Yale's scent is coming from. So, that's why you were sitting there. Well, I don't know what you're talking about. Yes, you do. Could you step aside so I can check, please? Please go. Oh, For Christ's sake, előhúzta put az that knife down, ultrapiszkát. would you? Leave or I'll... Csak segíteni akarok. I came here to help. I mean it. I don't want to hurt you. Leave her alone! Bobby! Na. A kis boxos. A tálca fog kelleni.
Na, add be. Ezt nem mondod komolyan. Na jó, néni kéret már. Ezt nem akarom elhinni. Itt fog agyonverni. Na. Hála az égnek végre megvan. Na, ezt ütheted. Ó! Na végre egy kis action. I'm gonna kill you! Think about Mary, Bobby. Don't even mention her name! Ajjaj, az igen. Nem adja könnyen magát. Egy kis szívroham? Vagy kifulladt csak úgy szimplán? Bobby! Bobby nagyon rosszul van. Call an ambulance. Do as I say. Go on, call an ambulance. Do it now. In the face of a heart attack, there's two things you can't forget. Na, vajon vere még a szíve? One, stay calm. Two, one chest compression per second. One Mississippi. Two Mississippi. Three Mississippi. Four Mississippi. Gyerünk. Five Mississippi. Six Mississippi. Gyerünk, Seven Bobby. Mississippi. Na magához tért. Oh, Bobby! Thank you, Bobby. Hát azok után, hogy majdnem a lelket is kiverte belőlünk, hát minimum megköszöni. Thank you. I had lots of reasons to consider this a great day. I had investigated a suicide case. I had discovered that, in truth, we were dealing with a murder. I had found and captured the prime suspect. And I had saved a life. Na és egyből odakint vagyunk. And yet, everything in me screamed that something was going wrong. Terribly wrong. Na, elég jó kis akció jelenet volt itt a végén. Hát Bobby bizony megmutatta a tudását. Nem kell félteni a gyereket, jól tud bánni az öklével. Promise me you won't take the law into your own hands. I'd like to think we're not just vigilantes. I want a gun! What the hell? Bang, bang, bang! A fair amount of violence, extortion. Elég rendesen ellátták a bajunkat. I hate detectives. Bang, bang, bang! You're dead meat, cat. That you, Smirnoff? You seem agitated. Nightmare? Oh well. Anyway, why don't you go home? In his current condition, Yale's not going anywhere. Besides, we'll take it from here. Oké, hát Bobbyt bent tartják.
Thanks. I think I need to get some sleep. Yep, that much is clear. As for what happened yesterday, I asked you not to get involved, or at least give me a heads up. If I hadn't intervened, Babby Yale could be dead. If you had warned me, maybe we could have avoided a heart attack. Anyway, what's done is done. A lényeg, hogy megvan a gyerek. Aztán, hogy ő tette, vagy nem, az majd kiderül. When exactly did you realize that he killed Dunn? Szerintem nem ő volt. Out of sheer curiosity. I'm a cop after all. To be honest, I'm not so sure Yale killed anyone. How about the motive? Any ideas? Nem, még mindig nem I've tudjuk, hogy got mi van. several theories, but that's about it. In any case, hopefully Yale will tell us more. Would you let me ask him some questions when he wakes up? I know you will, with or without my permission, so I'd rather not feel betrayed. In exchange, drop by the station when you can. Your investigation could really help my men. Who, by the way, must be waiting for me to interrogate Mary Purnell. Boy, she was hard to pry from Yale's side. Hát legyenek She's been through a kedvesek lot in the hozzá. past days. Be nice to her. Of course. In spite of it all, we're not just vigilantes. And as for you, go get some rest. God knows you need it. Hát I will. pihenés az Thanks kéne. for the advice. Tell the nurses to look at that face of yours. Hát Bobby elég You jó look like a rendben. film detective in his last Rendben scene. hagyott I'm afraid minket. this film isn't over yet. For your sake, I hope you're wrong. Van ott monokli You're in charge rendesen. now, officer. Okay. I'll send you relief in 6 hours. Understood? Doctor, Who are... Oh, detective. Congratulations. You fared pretty well against that kid. Better than most would have. Now, if you'll excuse me... do I look like I fared well to you? Valami van itt a kedves dokival. Ez valószínűleg nem orvos lesz. Palmer doki. We, as a society, simply don't trust reptiles. But that's not the real problem. The real problem is our extended belief that there's logic to that distrust, that it's natural and well-founded. How's Yale? Is he awake? Oh, yeah. Go check on him before he falls asleep again. Although, try not to bother him with too many questions. Will he be Olyan ready tud-e to fight bunyózni? in 2 weeks? It's too soon to tell. He did have a heart attack after all. Hát enyhe szívrohamot kapott. Bobby. Ami nem tett neki túl jót. Go Na, vajon away. a boxmatchből mi lesz? The doctor told me to sleep. I rarely get to interrogate a suspect with his guard down in a place as quiet as this. Getting the chance to study his body language with no distractions is a rare gift. No, lássuk, hogy itt mit tudunk kiszimatolni.
Jól ki van gyúrva. His heart rate is increasing. It could mean that he's lying, but it could also just be pure, unadulterated rage. He's clenching his fist, a sign of contained anger. Kicsit ideges, hát... vajon miért? Oké, nézzük a fejét. He's looking straight at me. If he couldn't hold my stare, I'd think he's lying. But that's not the case. Clenched fist, fast heart rate, fixed stare. He feels some genuine rage towards me. I'm sorry you don't want to see me, but... I saved your life, son. Maybe my aunt feels gratitude. I certainly don't. Luckily, I just got my medication. I'll be snoozing soon. All right, I'll just cut to the chase. Ó. Na Is he lássuk. lying, or did his heart rate speed up out of rage? Lassul neki a szívverése. Kérdés, hogy a gyógyszerek miatt. He can't look me in the eye. I'd say he's lying. Szóval nem néz a szemünkbe, valószínűleg hazudik. Is he holding back his rage? Kezd ellazulni. Ki ölte meg? Who killed Joe Dunn? What? Are you trying to confuse me? Joe hanged himself. I know the murder weapon was yours. What? The rope? I don't get it. What weapon do you mean? Don't play with me, boy. The chest expander. An expander? I've never had one of those. Oké, szóval azt mondja, hogy nem az övé volt ez a kis nyújtó cucc. It slowed down a bit. Is he saying the truth, or is he falling asleep? Hát kérdésem, most igazat mond-e, vagy a gyógyszerek miatt kábult ennyire. És lassul a szívverése. Vissza akarta mondani a meccset. To call off the fight. Why? How do you know that? I'm a detective. That was his anger talking. He never really meant it. That doesn't matter. Why was he so mad at you? What did you do? Nothing. Joe thought that I wasn't training hard enough. That I was going to lose. All right. Let's just say that I believe you. The murderer killed Dunn with a chest expander and planted evidence to make us believe it was suicide. But he also left enough clues behind to make sure we found the true murder weapon. Then he put the chest expander box in your locker to frame you. Do you know anyone that twisted and who also happens to have a motive? I don't know. Na, hát rá lehetne kérdezni, ugye? Ja, az, hogy valamiért most úgy gondoljuk, hogy hát őt akarják belekeverni a gyilkosságba. Kvázi úgy, hogy először öngyilkosságnak tüntették fel az egészet. De persze annyi bizonyítékot hadtak, hogy
gyilkosság legyen a vége, és hát ugye rá akarják kenni az egészet. Frank, Jake, Desmond, a Sonya. Kérdezzünk rá Jake-re. Maybe it was... What am I saying? Jake could never pull off something like that. Nothing. Never mind. Nem. Úgy gondolja, hogy Jake az nem. Frank. What about Frank Cassidy? Do you think he has a motive? Maybe. A few weeks ago, Joe took me to a boxing managers association meeting. Headed by Cassidy. Yeah. He was obsessed with making it illegal for boxers to fight without a manager. Or without an associated manager. Everyone seemed to go along with it until Joe spoke up. He said that would lower us to mob status. That Cassidy had founded the association just to make money by monopolizing the sport. That made others think twice. And Cassidy ended up empty-handed. Poor Cassidy. Na, Sonyának vajon What about volt-e? Sonya Dunn? Sonya? I doubt it. She's odd, but she's his daughter. I've seen worse, believe me. Na és... Desmond. Desmond O'Leary certainly seems twisted enough. Did he have anything against Dunn? I'm not sure if they knew each other. At least not in person. About a month ago, Joe kicked one of O'Leary's men out of the gym. He was trying to give a business card to... Jake Ostiami. Yeah, exactly. Did Jake tell you about that? Something like that. Blacksad. Na, szóval az I írrel think I owe you húzta an, össze a bajszát. You know, my father disappeared when I was 6, right after winning a fight. We never heard from him again. Do you know what that does to a kid? Who knows where I'd be if Joe Dunn hadn't been in my life. Even when I lost my way and put a gun to his head years later, he still took me under his wing and Igen, managed most to steer me elmeséli ő in is the a right direction. sztorit. And now that he's gone, you're risking your life to find his murderer. Thanks. Hát csak a munkáját végzi. I'm just doing... Oh, ki is dőlt. Fú. Na. Hát szerintem mára így elég is lesz. Jézus, atya úristen. 4 óra 20 perce megy a live. Atya világ. Jó, hát akkor... Tényleg szerintem mára ennyi elég lesz, és majd innen lesz folytatva a sztori. Nagyjából megpróbálom összegezni, hogy mi minden történt. Így a live során, majd a következő rész elejére. Jó estét kívánok mindenkinek, viszlát, és legközelebb jövök vissza.